Arról, hogy a teljes kiőrlésű lisztekből készült pékáru mennyire egészséges, vagy éppen egészségtelen, beszélik ezt is, azt is. A szakértők egyik csoportja szerint rendkívül egészséges, nem csak a gabonaszemek héjában megbúvó értékes tápanyagok miatt, hanem mert olyan mértékben takarítják ki az emészthetetlen rosttartalmuk révén a bélcsatornát, hogy ezzel szinte nullára csökkentik például a vastagbélrák kialakulásának kockázatát. A másik csoport viszont a legújabb kutatásokra hivatkozva, de főleg a logikus gondolkodásra alapozva bizonygatja, hogy a növény természeti lényként a gabonaszemeket, mint a szaporodáshoz szükséges magvakat azzal igyekszik megvédeni attól, hogy megegyék az állatok, beleértve az embereket is, hogy különböző betegségeket előidézendő béreganyagok egyvelegét koncentrálja a héjába. Jó magam nem vagyok se botanikus, se növénybiológus, így állásfoglalás nélkül csak azt tehetem közzé, amiről a teljes kiőrlésű gabonák felhasználása kapcsán a szülőfalum révén vannak ismereteim. Ezek pedig a következők. Murakereszturon, ahová születtem és ahol felnőttem, 1944. november 1-én semmisültek meg az utolsó vízimalmok, miközben a németeket üldöző szövetséges csapatok bombázták a falut és annak környékét. Egészen addig, akár 50 kilométeres távolságból is hordtak ezekbe a malmokba őröltetni gabonát, ami nem feltétlenül csak búza volt. A Murakereszturon keresztül a Mura partjáról futó utat azokban az időkben csak malomút névvel illették az őrlés tekintetében vett vonzáskörzet lakosai. Tökéletes őrlésről a murai malmok esetében egyáltalán nem lehetett beszélni, mivel a korpát nem választották külön a liszttől. Ezt az őrlést egyébként csak egyszerűen parasztdarálásnak nevezték, és attól függött a liszt finomsága, hogy mennyire apróra darálták a gabonaszemeket. Nem mindenhol, de nálunk a faluban a kukorica volt domináns kenyérgabona, aminek az őrleményét télen nem, de nyaranta búzával vagy rozssal keverték, legfeljebb 20% arányban dúsítva, vagyis a kukorica képviselte a 80%-ot. Erre azért volt szükség, mert a tiszta kukorica kenyér nyári időben nagyon romlandó volt. Vagy túl hamar száradt ki, vagy éppen megpenészesedett. A ma ismert fehérlisztről a mi falunkban a második világháború végéig azt sem tudták, hogy létezik. Nem ismerték. Na, most, ha megnézzük a régi sír feliratokat a temetőkben, bárhol az országban, azt látjuk, hogy aki megérte a 60. életévét, az már igencsak ritkaság számba ment. Viszont azt is figyelembe kell vennünk, hogy annak idején egy erősebb megfázás is végzett az emberrel, a komolyabb betegségekről és a nyomorúságos életkörülményekről nem is beszélve. De az én személyes meggyőződésem, amit csak a saját következtetéseimre alapozhatok, annak figyelembevételével, hogy nem ritka esetben éltek az emberek 90, akár 100 évig is, konkrétan az apai dédöreganyám is, aki az apám anyai öreganyja volt, és 91 évig élt, semmiképpen sem vonható felelősségre egészségügyi szempontokból a teljes kiőrülésű gabona, mint élelmiszer. Mert ha ez így lenne, akkor azokat a szerencséseket, akiket nem vitt el egy komolyabb megfázás, vagy bármi egyéb betegség, elvitte volna az említett lisztféleségre vonatkozó legfrissebb tanulmányok által igazolt egészségromboló hatás. Pedig ők is, a 90 vagy 100 évesek is tényleg úgy élték le az egész életüket, hogy a fehérlisztről még csak nem is hallottak, legalábbis a mi falunkban. Köszönöm a figyelmet, jó egészséget!